Sziasztok, Mihály Gyöngyvér vagyok a Női Vállalkozók Napjától, és egy számomra kedves témát hoztam nektek. Ez pedig lehet, hogy furcsán hangzik, de a HR. Számomra ez azért kedves téma, mert évek óta csapatépítésben vagyunk. A növekedésünknek az egyik nagyon fontos eleme az, hogyha megfelelő emberekkel vesszük magunkat körbe, ugye céges szinten is, és hogy hogyan tudjuk ezeket az embereket kiválasztani, és ugye HR-es témát fogunk egy kicsit boncolgatni. Ehhez hívtam el vendégül Kovács Juditot, aki egyébként a Női Vállalkozók Napján is szintén előadónk lesz, hiszen, ha megszokhattad, most a sorozatban azokat a vállalkozókat hívtam el javarészt, akik a Női Vállalkozók Napján is ott lesznek, és tudtok velük találkozni. No de, egy kicsit mielőtt beleugrunk így a HR-es témába, a csapatépítésbe, meg hogy mivel készülsz nekünk, egy kicsit mesélj arról, hogy egyáltalán hogyan jött neked ez a HR-es téma. Sziasztok! Nagyon izgalmas, mert én egy konferencián találkoztam ezzel a bizonyos témával, és aztán majd mindjárt beszélünk róla, hogy milyen témával, meg mi ez az eszköz, és egy nagy kíváncsiság jellemez engem, azt hiszem, és kipróbáltam, hogy milyen ez a felmérés. És mikor kitöltöttem, és utána kaptam egy visszajelzést, és azt mondtam, hogy te úristen, hát ennyit tudnak rólam, ez ilyen izgalmas, és hogy ez még csak a kezdet volt, mert akkor megértettem, hogy miért van az, hogy, hát nagyon hétköznapi példát fogok mondani, miért van az, hogy én minden esetben azt látom meg először, hogy hogyan tudok segíteni másoknak. És nagyon sokat adott az életemhez az, hogy kaptam egy megértést, tehát egy megismerést és egy megértést. És aztán utána nem volt kérdés, hogy ezzel a témával fogok foglalkozni. Előtte is nagyon sokat foglalkoztam, elsősorban fiatal felnőttekkel, de ez egyértelműen elrabolta a szívemet. És ugye, ha már HR és mondhatod, hogy felmérés, az szerintem egyértelműen kijelenthető, hogy nagyon-nagyon kardinális rész a kiválasztási folyamatnak az, hogy megismerjük az embereket úgy, amilyenek ők valójában, amilyen típusú emberek. Hiszen, hogyha olyan embereket veszünk fel, akikkel nem passzolunk, akik a pozícióhoz nem passzolnak, pedig ők azt mondták magukról, hiszen egy önéletrajzban, egy motivációs levélben ott bármit le lehet írni, főleg manapság, ha a ChatGPT-t is megnézzük. Tényleg azt gondolom, hogy és igenis meg lehet téveszteni a vállalkozókat. És sokan el tudják hitetni, én azt gondolom, hogy milyenek lennének, és aztán sokszor kiderül a nehezebbik, hogyha próbaidő után derül ki, ugye, hogy valójában is milyenek, és ebben nagyon sokat tud segíteni, hogyha ugye valamilyen felmérést belerakunk. És ugye ez rabolt el a te szívedet, ez a típusú felmérés, ahol Igen. Kicsit jobban meg lehet őket ismerni. Mi a tapasztalatod itt az évek alatt, hogy ugye ez, hogy egyfelől, ha te is szakmailag elmondod, hogy miért fontos ez, mik azokra, amikre fény derülhet, akár itt a kiválasztási folyamat elején, és miért fontos, hogy olyan embereket válaszunk, és lehet, hogy kicsit sok kérdést tettem fel, de hogy, nem baj, mindegyik meg lesz. hogy miért fontos az, hogy mondjuk olyan embereket válaszunk, akik kiegészítenek minket? Nagyon sokféleképpen meg lehet közelíteni a kérdéscsomagot. Én onnan fognám meg, hogy amikor valaki elkezd vállalkozni, akkor legtöbbször egyedül, vagy párban, vagy rögtön nem egy 30-40 fős csapattal indítjuk a vállalkozásunkat, és ebben az első fázis az, hogy megismerjem saját magamat. És hogyha értem saját magamat jól, hogy mit miért csinálok, akkor pontosan fogom tudni, mondok egy példát azt, hogy ha én nekem nagyon erős az a fajta attitűdöm, hogy gondoskodjak, törődjek, segítsek másokon, akkor ez a vezetői munkámban egy nagy előny lesz, hiszen nem csak mondani fogom azt, hogy én figyelek rád, hanem tényleg jön belőlem az az attitűd, hogy én figyeljek rád, tehát nagyon hiteles leszek. De hogyha ez mondjuk erőteljesebben van jelen, mint amit mondjuk a vállalkozói élet megkíván, akkor egyszer csak azt vesszük észre, hogy én vagyok a kollégákért, én vagyok a csapatomért, és kérdés, hogy milyen mértékben támogatják ők a vállalkozást, vagy milyen mértékben támogatnak ők engem. És amikor az ember észrevesz olyan attitűdöket, hogy én hogy működök, és hogy működnek, mire van szükségem,
ott van a következő pont, hogy ki az, aki engem ki fog egészíteni. Ez mondjuk az első 1-2 kollega. Mert hogyha én nagyon sok ötlettel rendelkezem, és szárnyalnék a vállalkozásomban, akkor nagyon jó, hogyha találok olyan kollégát, aki mondjuk pont abban ügyes, és azt szereti, hogy meg is valósítja ezeket az ötleteket. És azt hiszem, hogy itt jó sok mindenkit meg tudok szólítani ezzel a kérdéssel, hiszen a vállalkozói szabadságnak az egyik legnagyobb pozitív hozadéka az, hogy arra megyünk, amit én kitalálok, és kitalálásból van egy csomó, a megvalósítás például egy ilyen kulcskompetencia, és hogy ezt lehet mérni. Nem utólag, meg nem tevékenység alapján, hanem egy kompetencia felméréssel. És hogyha látjuk azt, hogy mondjuk egy vállalkozónak a működésében mi az ő erőssége, mi az, ami az ő eszenciája, akkor látjuk azt, hogy milyen karakterre van szüksége, aki őt ebben pont kiegészíti, hogy a különbözőségből szinergia legyen. Ez az egyik ilyen megközelítés szerintem, ami nagyon fontos. A másik pedig, hogy ha már nem csak hozzám, és én, mint egyedül vezető vagyok ott, és engem támogatnak a kollégák, hanem mondjuk egy-egy területre keresek úgy gazdát, ahol például azt keresem, hogy ki az, aki legjobban tud szélszelni, ki az, aki a legjobban tudja csinálni a pénzügyeket. Ha ezeket már mind nem én akarom csinálni, akkor azon túl, hogy ki az, aki fittel velem, azon túl még azt is lehet mérni előre, hogy ki az, aki ehhez a munkakörhöz jól fog passzolni. Minden munkakörnek az adott szervezetben, az adott cégnél el lehet készíteni a benchmarkját, és akkor az egy mintázat. Melyik kompetenciának milyen szintje szükséges az adott pozícióhoz, és akkor meg tudjuk nézni, hogyha jön a jelölt, ugyanígy kitölti a tesztet, megnézzük a rátermettséget, és pontosan lehet látni a kritikus pontokat. És el tudom dönteni, hogy azokkal a kritikus pontokkal én hogy tudok együttműködni. Ritkán van olyan, hogy teljesen szuper egyezés van a benchmark és a jelölt között, de ilyenkor meg az a jó, hogy kap egy azonnali használati utasítást, mint egy ilyen kézikönyvet. Igen. Volt egy vezető, aki gyártásban dolgozott, és azt mondta, hogy na, itt vannak a gépek, ezekhez van mindenhez pontos leírás, és milyen jó, most az emberhez is kaptam egy gépkönyvet. Mondjuk ő neki nem nagyon volt magas humán érdeklődése, de nagyon tudatos volt, és akarta ezt jól csinálni. Szóval, hogy én innen közelíteném ezt meg. Igen, és ahogy mondtad, hogy tudatosságot vitt bele. Tehát szerintem az is fontos, hogy az ember, ha tisztában van magával, tisztában van a csapatában, tisztában van azzal, hogy mit keres és milyen pozícióra, akkor bele tud vinni egy tudatosságot, és még ha neki vannak is, talán nevezhetjük így gyengeségei, amik, ahogy mondtad, van, aki kevésbé humán beállítottságú, van, aki jobban szeret kapcsolatot ápolni, és vezetőként nagyon fontos az, hogy a csapatunkkal kommunikáljunk, és megadjuk nekik azt, amire szükségük van, és ez talán kicsit olyan, mint a szeretett nyelvek. Egy kapcsolatban, hogyha tudom, hogy a másiknak mi a drive-ja, hogyan működik, akkor még ha nekem nem is az az alapbeállítottságom, tudatosan tudok arra figyelni, hogy az alapján forduljak hozzá, az alapján töltsen fel a szeretet tankját, ahogy például neki arra szüksége van. Így van, és be van egy nagyon érdekes közben meg ambivalencia. Mert ugye, ha abból indulok ki, hogy nekem milyen a zsigeri működésem, és nekem van egy nagyon erős olyan drive-om, hogy én nagyon szeretek ötletelni, szeretek a dolgok élére állni, tehát élvezem azt, hogy vállalkozó vagyok, akkor valószínűleg nekem az lesz a jó segítőm, aki meg pont abban ügyes, hogy ő meg egy követő alkat, és nagyon szeret az én kezem alá dolgozni. És ez már egy másik típusú karakter, és ahogy mondtad, ott nagyon fontos, hogy akkor ott már nagyon tudatosan úgy forduljak felé, hogy ne azt várjam el tőle, mint magamtól, hanem az ő karakterének megfelelően vezessem. És itt van a másik szerintem ilyen nagyon izgalmas dolog, és itt válik ketté valahol az, hogy valaki vállalkozó és vezető. Mert a vállalkozó egy darabig biztos, hogy vezető is. Addig, amíg nem csak befektető lesz a saját cégében.
És azt megnézni, hogy a vállalkozói működés versus a people managementet igénylő attitűd, üzemmód között hol van a gap, és hogy nekem mire érdemes odafigyelnem, ha én vállalkozóként jó vezető akarok lenni, szerintem itt van még nagyon sok izgalmas lehetőség és felismerés. Igen, abszolút egyetértek, és olyan érdekes, hogy amikor mi az életünkbe behoztuk, és most bármilyen felmérés is lehet, azt szerintem az már egy jó lépés, az ember elkezd egyáltalán ezzel foglalkozni, hogy mennyire más egy kiválasztási folyamat, hogyha az ember tényleg nem csak a külsőségek alapján tud döntést hozni, hanem van egy plusz megerősítés, mert szerintem azért sokan vagyunk úgy, akár a kezdővállalkozások, vagy azok, akik egy 5-10-15 fővel dolgoznak együtt, hogy mondjuk nem tud külső HR-es céget megbízni, mondjuk egy fejvadászt megbízni arra, hogy elhozzon neki olyan munkatársakat, akik mondjuk kiegészítik. És ez az a pont, ahol magunkat kell kócsolni, fejleszteni, hogy a megfelelő embereket ki tudjuk választani, és megdöbbentő számomra, hogy én még mindig ismerek olyanokat, akik csak az önéletrajz alapján hoznak döntést. És ez szerintem kicsit olyan, minthogyha a vakon, vagy hát nem is tudom, inkább így szerencsére van bízva, hogy most akkor az meccselni fog-e, vagy pedig nem. És főleg, amit mondtál most, hogy az AI idején, mert azért még mindig nem olyan sokan használják az AI-t mondjuk önéletrajz előszűrésre, de nagyon sokan használják, és főleg a fiatalok arra, hogy ne kelljen bíbelődni az önéletrajz elkészítésével, vagy egy motivációs levél elkészítésével, és hogyha itt megadják promptként az álláshirdetést, a kiírást, a céget, akkor zseniális motivációs levelek vagy önéletrajzok születnek, és az a kérdés, hogy mi a valós tartalom mögötte, és ehhez például hogy lehet hozzákapcsolni mondjuk egy kompetenciafelmérést, úgy, hogy amikor én tudom, hogy mire keresem a kollégát, akkor van a fejemben 3-5 olyan nagyon fontos tulajdonság, amit keresek, mi ezt úgy hívjuk, hogy kulcskompetencia. Mondok egy példát, hogyha mondjuk karbantartónak keresek valakit, és akkor jó nekem az a karbantartó, hogyha ő előre meg is tudja találni azokat a hibákat, amik elromolhatnak, hogy ne olyan sokba kerüljön, mondjuk annak a megjavítása, akkor nekem nagyon jó, hogyha ennek az illetőnek nem lesz egy nagyon pozitív attitűdje, mert ő mindig egy hibakereső üzemmódban lesz. De ha én egyébként egy pozitív attitűdű ember vagyok, és keresem a megoldásokat, nem szeretem, hogy panaszkodnak, arról beszéljünk, hogy mit lehet, ne arról, hogy mit nem, akkor én egy karbantartó kiválasztásánál például rosszul fogom magam érezni, mert azt érzem, hogy fú, de nagyon negatív. Mert a saját személyes szűrőm az nem biztos, hogy annyira tudatos, hogy azt mondom, hogy fú, nekem ő nem annyira szimpatikus, mert mindig csak arról beszél, mi a baj, de hogyha megnézem, hogy a pozícióhoz mi kell, akkor meg nagyon pontosan fogom látni, ő lesz nekem ebben jó. De akkor nem lesz kényelmes sosem, hogyha ő jön, hogy ez lehet a baj, erre kell készülni. És akkor ennek az ellentéte tud egy ilyen, ha tudom, hogy ez micsoda és miért van, akkor sokkal könnyebben tudom tudatosan kezelni. Vagy ugyanígy például controllingnál is, vagy ugyanígy például a legtöbbször, amikor ilyen kiválasztás van, a szélszes kiválasztásnál. Hát olyan rámenős. És már nem is annyira szimpatikus. Közben meg lehet, hogyha az a munkakör azt kívánja meg, akkor ő attól lesz benne sikeres. De ha értem, ha tudom és értem, akkor tudok rá tudatosan reagálni. Ez kicsit olyan, mint a marketing nálunk, hogy sokan abba a hibába esnek, hogy önmagukból indulnak ki, és igen, nem pedig a célközönségükből. És olyan kommunikációt, olyan weboldalt raknak össze, ami nekik tetszik. De lehet, hogy a célközönségnek meg teljesen más tetszik. És talán ez ugyanez a hasonlat, hogy
nem az a kérdés azért összességében, hogy nekem mi tetszik, hanem mi kell ahhoz, hogy egy pozíció jól legyen ellátva, mi kell ahhoz, hogy egy cég sikeres legyen, milyen pozíciók kellenek ott, ugyanígy a marketingnél is. Abszolút. És ami még így nagyon érdekes, hogy ha tudom, hogy mi ez a 3-5 kulcskompetencia, amit az adott munkakörben keresek, akkor már az előszűrésnél, az interjún tudok olyan kérdéseket feltenni, ami azt térképezi fel, és nem pedig azt, hogy egyébként milyen hobbiaid vannak. Amúgy a hobbi nagyon sok mindent elárul arról, hogy valakinek milyen érdeklődési körei vannak, hanem nagyon céltudatosan lehet kérdezni már az interjún, hogy felderítsem, hogy azok a kulcskompetenciák jelen vannak-e annál a jelöltmnél. Hogyha mondhatsz nemet, jó. De most így végig gondolom a saját HR folyamatunkat, hogy mik vannak, egy kiválasztásnak milyen lépései vannak. Akár szerinted milyen a jó kiválasztási folyamat, vagy nehogy Isten, ti mit használtok, akár magatoknak, akár hogyha ügyfeleknek segítetek toborzásban? Hát az egyik, hogy pontosan legyen meg a tevékenységlista, hogy... Itt indul. Itt indul. Tehát addig, amíg így nem tudom, hogy mire keresek valakit, addig hát a szerencsében is lehet bízni. Az néha egy kicsit sokba kerül ilyenkor. Szóval, hogy először érdemes összeállítani azt, hogy mik is azok a tevékenységek, amiket én szeretnék átadni egy új kollégának, akit felveszek. És aztán ezt érdemes megnézni, hogy ezeket a tevékenységeket egy karaktertípus képes elvégezni. Mert hogyha azt várom valakitől, hogy legyen nagyon pörgős, dinamikus, és tudjon 8 tányért pörgetni egyszerre a kezében, de közben az is lenne a feladata, hogy nagyon mélyüljön el a feladatokba, analizáljon, mert azt se szeretem megcsinálni, amikor kimutatásokat kell készíteni, akkor nem biztos, hogy az egy emberben megvannak ezek a kompetenciák. Vannak olyan kompetenciák, amik mondjuk gyakran kizárják egymást. És akkor ezt érdemes végignézni. Akkor lehet, hogy nem egy embert keresek, hanem lehet, hogy 2 félállással lehet ezt megoldani, 2 félállásban dolgozó kollégával lehet ezt megoldani. Szóval, hogyha megvan, hogy mire keresek, akkor érdemes megnézni, hogy mi az, ami ebből nekünk nagyon a legfontosabb, és összegyűjteni mik azok a kompetenciák, és összegyűjteni azokat a kérdéseket, amelyek ezeket a kompetenciákat térképezik fel. És akkor itt jön az, hogy és ehhez fontos hozzáilleszteni engem, mint vállalkozót, vagy azt a vezetőt, akihez felvesszük az új kollégát. Mert azt szoktuk mondani, hogy megnézzük ugye a szakmaiságát, az is nagyon fontos, megnézzük a kompetenciáit, az is nagyon fontos, és akkor van még egy rész, az a kémia, mert hogy azt viszont nem lehet mérni, azt viszont tesztelni kell egy interjún, hogy működik-e a kémia, megvan-e az a fajta, tudok-e veled együtt egy asztalnál dolgozni. És ezt úgy csináljátok, hogy egyébként ugye meghatározzátok a pozíciót, meghirdetitek, akkor utána gondolom azért egy önéletrajzot, azért ezt nyilván mindenki kér be. Utána ti egyébként csináltatok vele próbafeladatot is, ahol ezek a kompetenciák kiderülnek? A próbafeladat nagyon hasznos, és nagyon sok mindent meg lehet tudni a szakmaiságával kapcsolatban. Az, hogy a személyiségére vonatkozó kérdésekre ő mit válaszol, az megint olyan, hogy mennyire akarok én oda megfelelni. Ott azért azt van, amikor az emberek szívesen mondják azt, amit hallani szeretnének, olvasni szeretnének. Tehát szakmaiság feltérképezésére én nagyon, nagyon szeretem ezeket a próbafeladatokat. Jól lehet vele tesztelni, hogy hajlandó-e beletenni energiát, stb. Viszont az is látszik, és akkor ezzel kinyitunk egy másik nagy témát, de csak egy szűk résnyire nyissuk ki, hogy a különböző generációknak különböző szokásaik vannak azzal kapcsolatban, hogy mit gondolnak ők jó kiválasztási folyamatnak. És ebben például már eltérőek lehetnek ezek a folyamatok, hogy mennyire szeretnek ők előre energiát, effortot beletenni egy kiválasztási helyzetbe, amíg ők nem kaptak válaszokat az ő kérdéseikre.
Én arra lennék kíváncsi, és talán emiatt is firtatom szerintem ezt a folyamatot, hogy mi az a pont, ahol érdemes egy személyiség típusú tesztet mondjuk bedobni, mert azért őszintének kell lennünk, ez nem egy olcsó mulatság, amit minden jelentkezőnek az ember kiküld. Tehát, hogyha most valaki azon gondolkozik, hogy érzi már azt, hogy kellene foglalkoznia azzal, hogy meccseljenek egymással a munkatársak, a vezetővel, mi az a pont, ahol ezt ti behozzátok? Én azt javasolom, hogy akkor érdemes ilyen kompetenciafelmérést kitöltetni, amikor az első 1-2 rostán átment a jelölt. És az, hogy mennyire drága, az ugye nézőpont kérdése, mert hogyha fölveszünk egy kollégát, és csak azt számoljuk ki, hogy a kiválasztási költsége, a betanítási költsége, és akkor nem számolunk elmaradt haszonnal, amíg ő nem produktív, viszont mindenki másnak az idejét így hozzátesszük, akkor az a bruttó bér 3-4-szerese tud lenni 2-3 hónap alatt, amíg ez kiderül, és ahhoz képest nem drága. Abszolút egyetértek, sőt, hát ebben az esetben ugye arról is kell beszélnünk, hogy újra kell indítani a kiválasztási folyamatot. Tehát... És akkor ott még egy csomó egyéb költség, szóval, hogy és inkább ez az előre gondolkodós attitűd az, ami szerintem fontos. Meg még egy dolog van, hogy ha behozok a csapatomba valaki olyat, aki nem oda illik, esetleg rombol, bocsánat, mert ilyet is látunk néha. Igen. Akkor még azzal is plusz feladatom van, és hogyha tudatosan építem például a saját értékeink mentén, ha most ki szeretnék emelni valamit mondjuk tőlünk, akkor az nagyon fontos, hogy megoldáscentrikusak legyenek a kollégáink, és empatikusak. És hogyha ebbe a csapatba behoznánk valakit, aki nagyon más, akkor az nem csak azt jelenteni, hogy abban a pozícióban nem jól funkcionálna, hanem azt is jelenteni, hogy az összes többi kollégára nagyon rossz hatással lenne, hogy történhet az meg, hogy nálunk valaki így dolgozik. Tehát a saját értékrendünket is rombolja, a saját kultúránkat is rombolja, és arról nem beszélve, hogy ha ügyfelekkel találkozik kifelé, akkor pedig a cégünk arcát is ilyen szempontból rombolja. És ha már ott tartunk, hogy miért azon kívül, hogy fittelünk, és azon kívül, hogy a hozzánk, vállalkozókhoz, vagy a kollégákhoz, vagy a munkakörhöz, hogy nagyon sok kutatásunk van azzal kapcsolatban, hogy a pozícióra jól rátermett kollégák általában top teljesítők lesznek. Tehát, hogy vállalkozóként a legvégén azért érdekel bennünket, hogy megéri, vagy nem éri, és ez egy ilyen kettős haszon. Szoktuk mondani, hogy win-win, én jobban szeretem használni a happy-happy kifejezést, mert hogy nekünk is jó, mert hogy jó teljesítményt, magas minőségi teljesítményt nyújt a kollega, és neki is jó, mert jól érzi magát benne. Mert amikor fittelek egy munkahelyhez, vagy egy munkakörhöz, elszóltam magam a munkahellyel is, az egy másik téma, ami a szívünk csücske. Szóval, hogy ha fittelek egy munkakörhöz, az azt jelenti, hogy önazonos vagyok. Tehát úgy működök, amilyen vagyok. Nem kell igazítanom magam. Nem kell most egy kicsit inkább így, kicsit úgy működnöm, hanem minden erőforrásomat arra fordíthatom, amit csinálok, és nem visz el energiát tőlem az, hogy igazítsam magamat. Ha nekem fontos, hogy transzparensen, magabiztosan tárgyalja, képviseljem a cég érdekeit, mondjuk egy szélszes helyzetben, akkor egy alacsonyabb önérvényesítésű kollega előtte szorong, előtte ilyen rossz érzése van, hogy hát én hogy vegyem a kezembe a tárgyalást, hogyan irányítsam a beszélgetést, és akkor már nem arra figyel az értékesítésben, amit az ügyfél mond, hanem arra, hogy hogyan tudom saját magamat
megfelelő üzemmódba kapcsolni. Azt hiszem, egy olyan, és már sok mindent behoztunk, sokféle témát, de hogy azt hiszem, ez egy kimeríthetetlen téma szintén. Igen. Téma, amiről aztán napestig tudnánk beszélni. Viszont most én mindenképpen csak egy ilyen előzetest akartam itt, hogy felvillantsunk olyan témákat, amikről fogsz majd ugye a női vállalkozók napján is beszélni, de hogy egészen konkrétan mi lesz az ebből a sok témáról, amire ki fogsz térni, arra viszont nagyon kíváncsi vagyok. Én nagyon szeretném megmutatni azt, hogy néz ki az, amikor ezt jól csináljuk, hogy néz ki ez a gyakorlatban, hogy néz ki ez az életben. Konkrét esettanulmányokkal készülök, hogy ha ugyanabban a pozícióban mondjuk 2 különböző karakter érkezik, akkor az hogyan tud megnyilvánulni a mindennapokban, és szerintem fontos megnézni, hogy ezt hogyan lehet látni már akár az interjún, hogyha tudjuk, hogy mit keresünk. Tehát érdemes lesz végig gondolni, hogy ki milyen pozícióban gondolkozik éppen most, bővíteni a saját vállalkozását. Ez a kis házi feladat. Igen. És aztán hozunk rá mintákat, hozunk rá esettanulmányokat, és megmutatjuk, hogy a gyakorlatban ez hogy néz ki, mi a haszna, és miért éri meg ezzel foglalkozni. És csak egy kicsit talán lehet, hogy felmerül a kérdés most a nézőkben, hallgatókban, hogy ez akkor is javaslod, hogyha mondjuk első munkatársról beszélünk, vagy inkább olyanok érdeklődését szeretnéd, tehát olyanok jöjjenek inkább a rendezvényen az előadásodra, akik már dolgoznak néhány fővel. Mit gondolsz? Mindenkinek hasznos lesz? Az egyik kérdés ugye az, hogyha én ismerem saját magamat jól, mint vállalkozó, akkor még nem biztos, hogy tudom azt, hogy én milyen vezető leszek, hogyha lesznek kollégáim. Szóval ilyen aspektusban biztos, hogy nagyon hasznos olyanoknak is, akiknek még nincs kollégájuk, de gondolkoznak azon, hogy de jó lenne, ha lenne valaki, aki a kezem alá dolgozna, mert akkor sokkal rövidebb idő alatt és sokkal kisebb kockázattal lehet megtalálni az első munkatárs. És az milyen fontos, hogy az első munkatárs az jó legyen, mert annyira sokat tud az emberen hátráltatni, ha meg olyan nehéz és mély sérüléseket tud hozni az, hogyha az ember félrenyúl az elsővel. Igen, és félrenyúlhatunk úgyis az elsővel. Ez egy tipikus vállalkozói hiba, hogyha én nagyon sok mindent tudok és szeretek megcsinálni a saját vállalkozásomban, hiszen azért lettem vállalkozó, hogy a saját dolgomat én csináljam, magam ura legyek, és úgy hozzászokok egy idő után, hogy itt mindent én csinálok. És akkor fölveszek egy kollégát, és olyan jó lenne, hogyha ő ezeket így csinálná, de pontosan lehet látni ebből a Profil XT felmérésből azt is, hogy mi lehet a korlátja annak, hogy mégsem akarom átadni, vagy mégsem történik meg a valós feladatátadás. Ez a delegálás, ugye megint egy izgalmas kérdés. És hogy mind múlik, nagyon sok mindenem múlhat. Múlhat azon, hogy én mennyire vagyok maximalista, mennyire szeretek mindent én csinálni, és ezért csak jó lenne átadni, de igazából meg ha átadom, akkor meg hasznos leszek-e én a cég? Mit csinálok én a saját cégemben? De az is lehet, hogy bizalmatlan vagyok, az is lehet, hogy gyors vagyok. Tehát 1000 oka lehet annak, hogy még ha találok is egy jó kollégát, mégis az az érzésem, hogy nem működik. És hát itt a titok. Ezt lehet látni előre. És akkor szabadba vágtam, tehát kicsit visszatérni oda, hogy ugye akkor megbeszéltük, hogy ez abszolút kezdővállalkozóknak is hasznos. Viszont akkor innen tovább menve, hogy mindenki, akinek akár már van munkatársa is, akár szeretné megnézni azt, hogy a mostani munkatársakra ugyanúgy szerintem ezt rá lehet vetíteni, és meg lehet nézni, és nyilván ez egy tudatos következő lépés, hogy akkor pedig megtervezni a következő munkatársnak a felvételét. Igen. Nagyon sokszor azt látjuk, hogy nem csak azért fontos ismerni a kollégáknak a kompetenciáját, mert akkor kiválasztjuk és a kiválasztás pillanatában, hanem azt azért elmondhatjuk, hogy mostanában a változás az nem lassú, hanem inkább gyors, és hogy kinek milyen kompetenciái vannak, amikor valamilyen feladatot el kell engedni, mert azt már nem csinálom, és a csapatból ki lesz az, aki ez a tevékenység a legjobban passzol. Ehhez az erőforrás tervezéshez
kitűnően használható, és kitűnően használható ahhoz, hogy hogyan csinálok igazi csapatkohéziót, hogyha ismerem a kollégáimat, hogy nekik igazából mi működik. Ahogy így beszélünk róla, kicsit azt érzem, hogy nem is olyan nehéz ez a kiválasztás, pedig a mindennapokban néha meg azt érzem, hogy hát igen, ez a csapatépítés azért hordoz magával nehézségeket, meg kihívásokat. Nagyon várom az előadásodat, hogy ott találkozzunk, megnézhessük ezeket az esettanulmányokat, hogy hogyan lehet a mindennapokban ezt tényleg jól csinálni és bevezetni. Köszönöm, hogy itt voltál velünk, és akkor találkozunk a Női Vállalkozók napján. Nagyon köszönöm, várlak benneteket szeretettel. Sziasztok!